Ez az Ifjú Tudósok elődöntője. A stúdióban a műsorvezető Morvai Noémi. Köszöntöm Önöket, kedves nézőink! Ez az Oktatási Hivatal legújabb tudományos vetélkedője, az Ifjú Tudósok. A következő hetekben a jövő ifjú tehetségei mérik össze tudásukat három tudományágban, hogy kiderüljön, ki az év ifjú tudósa történelemből, biológiából és kémiából. Ma a történelem világában kalandozunk majd. Javaslom, kezdjük is azzal, hogy megismerjük a nap főszereplőit, a játékosokat. Hát a nevem valószínűleg a magyar nézőknek kicsit furcsán hangozhat. Gabriele Rossoni vagyok, olasz származású vagyok apukám részéről. Ott is éltünk kiskoromban Rómában, ott is születtem. 10 éve Budapesten élünk, szóval az iskolát azt már itt kezdtem el. A történelem iránti szeretetemet is itt sikerült elmélyíteni. A futás egyfajta szabadságérzetet ad nekem, és mégiscsak jó érzés, hogy az ember valamilyen sportot űz. Nem szeretem, hogyha igazságtalanságok történnek, ezért olyankor mindig igyekszem azt a többiek tudtára adni, hogy ez szerintem nincs így rendjén. És ez nem mindenkinek tetszik, de hát el kell fogadni. Remélem, hogy a többi versenyző is ugyanúgy fogja élvezni a versenyt, mint én, és azt kérem nekik, hogy ne legyenek idegesek emiatt, hogy ez már szép teljesítmény, hogy ide bejutottunk. Mintha Buddha érkezett volna meg a stúdióban, olyan nyugalom árad belőled, Gabriel, Isten hozott. Hogy érzed magad valójában? Igazából belül egy kicsit izgatott vagyok. Mit vársz az ellenfelettől, és mit vársz magadtól? Először is nehéz kérdéseket várok. Lesz, bőven lesz. Ellenfelem remélem, hogy jól fog érezni magát, és versenyt várok. Szerintem itt már mindenki hasonló tudású versenyző, szóval nem lehetnek nagy különbségek az egyes játékosok között. Hát akkor ismerjük meg Gabriel mai ellenfelét. Visszahúzónak tartom magam kicsit, talán mások az jut eszembe először rólam, hogy okos. Iskolában például matekból jó vagyok, meg talán most már a töriből. Inkább te mondd el, hogy mit mondjak rólad, és azt fogom. Csupa pozitív. Jó tesó. Kellemes vele lenni. Talán akik ismernek, azok tudják, hogy jobb a humorom. Hát egy kicsit visszahúzódó, de kedves gyerek. Pont olyan Marci elmondta, csak kicsit kevésbé kedves. Igazából senkinek nem akarok megfelelni, csak magamtól minél jobb eredményt elérni, és akkor leszek büszke, hogyha jól teljesítek, még akkor is, hogyha másoknak esetleg még jobban megy. Szeretek biciklizni, futni, ilyenkor úgy elmélyülök magamban, és kicsit meditatív érzés nyújt. Versenyhelyzetben igyekszem céltudatos lenni, és az általában megy is. Ebben ambíciózusnak tartom magam. Igyekszem győzni, de lehetőleg nem nagyon törtetően viselkedni. Statisztikát nem vezetünk. De az Andris a legjobb. A stratégia az első a játékban. Az életben nem. Azt tudom, hogy ott azért nem kell úgy játszani, mint a Carcassonne-ban. Hogy kitolni mindig a másikkal. 10 év múlva remélem éppen körbeutazom a világot. De az biztos, hogy vagy történelemmel szeretnék foglalkozni, vagy esetleg hát történelemmel. Ambíció és céltudatosság, ilyen vagy? Saját magamnak dolgoztam ki, hogy én minél többet szeretnék elérni minden helyzetből, amennyi tőlem telik. Gabriel egy nehéz ellenfél lesz, szóval... Ahogy ő fogalmazott, itt a televíziós műsorokban már mindannyian hasonló kvalitásokkal bírtok a történelem terén. Azt azonban megfigyeltem, hogy mind a ketten szeretitek a sportot. Úgyhogy még akár barátság is kialakulhat köztetek, sportásiasság is. Izgulsz-e? Eléggé. Szeretnéd megismerni a zsűrit? Mit szólsz hozzá, hogyha bemutatom őket nektek, és a kedves nézőknek is? Elsőként professzor dr. Szakály Sándor Széchenyi díjas történész egyetemi tanárt, az MTA doktora ő, a Károli Gáspár Református Egyetem professzora, a Történettudományi Doktori Iskola létrehozója és első vezetője, 2014-től a Veritas Történetkutató Intézet és Levéltár főigazgatója, szakmai tudományos tevékenységét számos díjjal ismerték el. Köszöntöm. Köszönöm szépen.
Dr. Szabados György történész, kutatási területe a magyar őstörténet és az Árpád-kor. 2017-ben lett a Székesfehérvári Szent István Király Múzeum történész tanácsadója, 2018-tól a László Gyula Intézet igazgatója Budapesten és a Székesfehérvári Siklósi Gyula Várostörténeti Kutatóközpont történésze. Szakmai munkásságáért 2016-ban a Magyar Érdemrend Lovak Keresztje kitüntetést vehette át. Köszönöm szépen. És dr. Nánai Mihály, a Történelem Oktatók Szakmai Egyesületének elnöke, az Óbudai Árpád Gimnázium tanára, kutatási témája elsősorban Habsburg József Ágost főherceg élete, de tágabban a Habsburg ház magyar ágával is foglalkozott, a Rubikon Intézet tudományos főmunkatársa, tevékenységét magyar ezüst érdemkereszt kitüntetéssel ismerték el. Üdvözlök mindenkit! Hát kedves zsűri, mit szólnak a fiatalokhoz? Én azt gondolom, hogy nagyon felkészült ifjú kollégákról van szó. Megítélésem szerint, ha történelem szakot választják, gond nélkül fognak beütni az egyetemre. Feleletválasztós kérdésekkel indítjuk a versenyt, jön a helyes elő. Hát kedves versenyzők, a kérdést és a választ tőlem halljátok majd, de az előttetek látható tableten minden olvasható. A kérdésekhez 4 válaszopció tartozik. Egyszerűen csak ki kell választanotok, hogy a feltett kérdésre melyik a helyes válasz. 15 másodperc áll rendelkezésetekre, minden helyes válasz 2 pontot ér. Kezdhetjük? Az első kérdés egy korabeli filmhíradóhoz, annak részletéhez kapcsolódik. Először levetítjük nektek ezt a részletet. Nagyon figyeljetek, mert minden apró pici mozzanat és momentum a segítségetekre lehet. A királyi pár 8-as fogaton érkezik a koronázó főtemplom elé. Mikor zajlott a filmben látható esemény? 1914-ben, 1915-ben, 1916-ban vagy 1917-ben? A tablet segítségével tudtok válaszolni a kérdésre. Már csak 10 másodpercetek van, de mind a ketten meg is vagytok. Lássuk akkor, hogy mi lehet a helyes válasz. Nézzük, mit jelöltetek. András is és Gábriel is 1916-ot jelölte. Kíváncsian várjuk, hogy helyese a megoldásotok. Igen, 2-2 ponttal tudjuk jutalmazni titeket már is az első kérdés után. Jöhet-e a következő? Igen. Ez könnyű volt? Hát ez még belefért. Ez még belefért. A második kérdésünk szintén az előbb látott film részlethez kapcsolódik, úgyhogy most a memóriátokra is szükség van. Lássuk, hogy mi a kérdés ezzel kapcsolatban. Ki volt az, aki a koronázás során az esztergomi érsekkel együtt, mint nádor helyettes, az uralkodó fejére helyezte a koronát? Eszterházy Móric, Csernok János, József főherceg, vagy Tisza István? 15 másodpercetek van ismét. András Tisza Istvánt, Gabriel József főherceget jelölte meg. Lássuk, hogy melyikük válasz a helyes. Andrásé, gratulálok, tiéd! Egy újabb 2 pont, így hát 4-2 az állás. Jön a következő kérdésünk, ez már a harmadik. Nézzetek meg egy képet, legyetek szívesek. Mely évszázad és mely nagyhatalom hajóit láttátok a képen? Spanyol 16. század, brit 18. század, spanyol 15. század, pun Krisztus előtt 4. század, spanyol 15. század, kínai 15. század, és spanyol 15. század, portugál 15. század. Van idő gondolkodni, újra látjátok a képet, ha ez esetleg segítség. Gabriel már megvan a válaszban, Andrásra várunk. De csak eddig a pillanatig kellett várnunk. Gabriel, spanyol 15. század, kínai 15. század, András pedig spanyol 16. század, brit 18. Lássuk, hogy mi a való. Ezúttal Gabrielnek sikerült eltalálnia, 4-4 az állás. Miből ismertétek fel a hajókat? Pusztán tipp volt, vagy volt valami, ami segített megválaszolni ezt a kérdést, Gabriel? Hát a spanyol hajó az egy karavella volt, ez volt az új hajó típus, ami igazából a
a nagy földrajzi felfedezéseket lehetővé tette, az óceánok járását lehetővé tette, és a korszakban pedig a kínai császárság is folytatott expedíciós utakat, és hát ez egy nagyon kontrasztos kép, hogy a kelet mennyivel fejlettebb volt akkoriban, mint a nyugat. Jól tudja, Gabriel? Így van, elképesztő, tehát a Cheng Ho admirálisnak az expedíciója egészen az afrikai partokig elértek, és sokszorosan felülmúlta az európai technológiát, és egy központi császári döntéssel állították le, ami szintén elgondolkodtató Európában, ha leállítja a spanyol király, akkor átmegy a portugál királyhoz. Kínában viszont, ha a császár úgy döntött, véget értek az expedíciók, hogy érdekes belegondolni, mi történt volna, hogyha Kína fedezi föl mondjuk Európát, vagy Amerikát esetleg, de hát ez nagyon messzire vezetne már. Lássuk a negyedik kérdésünket. Egy képet mutatunk nektek ismét. A képes krónika egy miniatúráját. Egy picit sugok nektek. Figyeljétek meg, hogy kiknek van glóriája. És hogy három herceget láttok menekülni a háttérben. Talán ennek is lesz jelentősége. Melyik árpádházi királyunk nem jelenik meg a képen? Szent István, Salamon, Első Béla vagy Első András? Ismét látjátok a képet, de András már is tudni véli a választ. Gabrielre várunk, még van időd. Tipp volt, srácok, vagy úgy érzitek, hogy biztos, amit jelöltetek? Hát én biztos vagyok benne. Biztosak vagytok, hogy Salamon, aki nem jelent meg a képen. Hát lássuk! Kicsit még hagynak minket izgulni, hogy aztán megszülessen. Igen, az eredmény 6-6 pont. Igazad volt, Gabriel, amit az elején mondtál, hogy itt már tényleg kiegyenlített versenyre számíthatunk. Nagyon ügyesek vagytok mind a ketten, ugye ebben megerősít engem a zsűri. Itt észrevették azt, hogy ez az ábrázolás, ez voltak éppen ilyen egykockás képregény. Tehát három dolog történik, Imre herceg sírbatétele, ugye vazul megvakítása és a három vazul fiú menekülése, és ugye Salamon azért nem szerepel ezen a képen, mert akkor ő még meg se születik, hiszen ő Első András fia. Úgyhogy nagyon tetszett a válasz. A következő kérdés előtt is mutatunk nektek egy képet. Első világháborús képeslaphoz kapcsolódik majd a kérdésünk. 1915-ös balkáni helyzetet illusztrál ez a kép. Mely államot jelképezi a barna ruhás katona? Bulgária, Magyarország, Románia vagy Szerbia? A képet szerintem ismét meg tudjuk nektek mutatni, ha a segítség. Ugye a barna ruhás katona mely államot jelképezi? Gabriel már választott is a lehetséges válaszok közül, és András is elkészült. Magyarország, illetve Szerbia. Gabriel szerint Szerbia, András szerint Magyarország. Lássuk, hogy kinek van igaza. Szerbia volt az a hátba szúrt állam, úgyhogy 8 pont Gabrielnek. Professzor úr, valóban ennyire beugratós volt ez a kérdés, hogy akár Magyarország is lehetett volna a válasz? Hát én Magyarországra nem biztos, hogy tippeltem volna, mert én úgy vettem észre a képen, hogy mintha Ferenc József uralkodónk, ugye magyar király, osztrák császár, és még sok mindent lehetne felsorolni a címei közül, azt talán jelképezi az a hatalmas bajusszal, az a másik mögötte lévő pedig ugye a németekre jellegzetes sisakját viseli, azt nyilván ugye Németországot jelképezhetné. Szerbia pedig ugye, ha belegondolunk, épp ezekkel az országokkal áll szembe, vagy fordítva. És hát ugye volt benne egy kis csavar azért a kérdésben, hogy bekerült Románia is adott esetben a kérdésbe. És aki a kést tartja, az ugye Bulgária, aki éppen 15-ben hátba döfi Szerbiát, mert belép a háborúba a központi hatalmak oldalán. Lássuk az eredményeket. Ez természetesen még csak a részeredmény, hiszen a java még hátra van. 8 ponttal vezet Gabriel, és 6 ponttal a sarkában András. Akkor most nehezítünk egy kicsit, ha úgy tetszik, Gabriel és András kérésére is, hiszen ezzel indították a mai játékot, hogy remélik, hogy itt aztán olyan kérdéseket kapnak, amelyekkel igazán meg kell majd dolgozniuk. Hát, legyen így, a következő játékunk a soroló. A sorba rendezős feladatban az adott kérdésre
a válaszokat. Sorba kell rendeznetek, ahogy ezt a neve is mutatja, annak megfelelően, hogy mit kér tőletek a feladvány. Itt már szükségetek lesz a gyorsaságra is. A kézgombot keressétek majd a tableten, mert aki hamarabb nyomja meg és helyes a válasz, 2 pontot kap. Az ellenfél, ha helyes a válasza, hiszen másodiként készült el, csak 1 pontot. Ha az, aki gyorsabban nyomta meg a kézgombot, elrontja, természetesen 0 pont, és a másik, az ellenfél megkaphatja a 2 pontot, hogyha az ő megfejtése helyes. Egy vaktérképet mutatunk nektek, jól figyeljétek meg, legyetek szívesek. Rendezd kronológiai sorrendbe az 1848-49-es szabadságharc egyes csatáit jelölő pontokat. Mi azért, hogy segítsünk tájékozódni, mi 20. századi határokat jelöltünk a térképen, de 48-49-es szabadságharc egyes csatáit jelölő pontokat kell sorba rendeznetek. A, B, C és D várost láttok. András már elkészült. És Gabriel is. Akkor lássuk, először, mivel András, te voltál a gyorsabb, ezért a te sorrendedet nézzük. Te azt mondod, hogy B, A, C, illetve D a sorrend. Igen, gratulálok, 2 pont a tiéd. Lássuk, hogy Gabriel kap-e 1 pontot. Kérjük szépen az ő sorrendjét is. A, C, B, illetve D a te sorrended. Ugye valószínűleg nem lesz jó, hiszen más sorrendet állítottál fel, mint András, aki megkapta a 2 pontot. András, hallhatnánk a 4 település nevet, vagy pedig ez túlzás a zsűri részéről? Kérjük szépen a térképet, tessék. B. Hát az első az a Pálkózdi csata volt. Igen. Helyes. Ez a B. A válasz. Na, nem emlékszem, hogy az pontosan melyik települést jelöli. Gabriel, tudod esetleg, hogy melyik pontot jelölt? Svehát, így van, helyes. A C-ben sem vagyok teljesen biztos, csak kronológiailag, és a D pedig talán a világosi fegyverbetétel. Gabriel, a C-t tudod esetleg? Nem tudom. Kápolna. Kápolna. És a D, Temesvár. De itt a kérdés nem az volt, hogy sorolja fel a települések nevét, hanem állítsa sorrendbe. Az tökéletesen sikerült, a település neveket pedig szerintem most már András és Gábriel is megjegyezte. Köszönjük szépen! A jelenlegi állás 8-8, tényleg fejfej mellett haladtok. Ismét mutatunk nektek egy képet, egy etnikai térképpel kapcsolatos a következő kérdésünk. Rendezzétek lélekszám szerint csökkenő sorrendbe a szomszédos országokban élő külhoni magyarságot. Az illusztráció ne a kis adatokat nézzétek, hanem a nagy betűket. Tehát itt is A, B, C, illetve D betűkkel kell dolgoznotok. Lélekszám szerint csökkenő sorrendbe kell tegyétek a szomszédos országok külhoni magyarjainak számát. Ismét András volt a gyorsabb. Ez az előbb bevált, mert nem csak gyorsabb volt, de helyes is volt a válasza. Gabriel is megvan, akkor kérjük szépen a sorrendet, ismét Andrásét nézzük meg, hiszen ő volt a gyorsabb. A te sorrended C, A, D, illetve B. Igen, gratulálok! Nagyon ügyes vagy. Gabriel, így a sorrend alapján? Szerintem az enyém is helyes. Na lássuk. C, A, D és B. A te válaszod is helyes. 1 pont ebben a feladatban a te jutalmad. Ez úgy tűnik, hogy egész könnyen jó ment. Jól sikerült, de én megint azt teszem, mint az előbb, most szeretném az országokat esetleg, ha egyúttal megmondanák. Szerintem mind a ketten fogják tudni. Hát Szlovákiában néhány 100 000 magyar van. Ugye még amikor elcsatolták 1920-ban, akkor körülbelül 1 millió magyar csatoltak el. Ukrajnához csatolták a legkevesebb részt, így utólag, mert akkor még Ukrajna nem létezett, de Ukrajna maradt az utolsó helyen. Tehát akkor A és B, Felvidék és Kárpátalja. Gabriel, tiéd a C és a D. A C az Erdély és a Pácium, a D pedig a Délvidék. Ügyesek vagytok, most nem csak a szemetekre lesz szükség, de a fületekre is hang és kép formájában érkezik egy kis segítség. A. 6. és 7. konzulságom idején, miután a polgárháborúnak véget vetettem, az állam ügyeinek intézését a magam hatalmából a szenátus és a római nép kezébe tettem. B.
Atyám gyilkosainak istentelen tettét törvényes ítélettel megtoroltam. Számüzettem, majd amikor fegyverrel támadtak az állam ellen, nyílt csatában kétszer is legyőztem őket. C. A pannóniai törzseket legyőztem. A római nép hatalma alá vetettem, és Illyricum határait előbbre vittem egészen a Danuvius folyó partjáig. D. A nép pedig ugyanebben az évben, miután a háború során mindkét konzul elesett, konzullá és triumvirré választott az állam ügyeinek rendbehozatalára. A kérdés pedig ehhez a feladványhoz kapcsolódóan állítsátok időrendbe az Augustus császár önéletrajzában említett eseményeket. Andrása is készül. És Gábriel is. A, D, B és C. Sajnos nem. Itt te is érezted, hogy valami itt nem stimmel, majd kiderítjük, hogy mi volt az, melyiket cserélted föl esetleg. Gábriel? Szerintem ugyanez nekem is. Igen? Na lássuk, akkor megnézzük, hogy te milyen sorrendet állítottál fel. Nem. D, nem. A, B és C. Egy logikai láncolatra fűzhető fel, tehát a Augustus lényegében felemelkedése, a polgárháborús helyzeten való urrá létele, végül pedig, amikor már úgy nagyjából megszilárdulni látta a principátuszt, ugye az egyeduralom kialakulását, akkor tudott úgymond hódítani. Tehát ez általában az úgy, amikor valaki otthon rendbe tesz valamit, akkor el is tudja hagyni a bázist. Biztos háttérrel. Pontosan. Az állás továbbra is 10-9, folytatjuk még ezt a fajta játékot. Rendezzétek logikai sorrendbe az 1920-as évek politikai konszolidációjának egyes elemeit. Államforma kialakítása, államfői tisztség betöltése, stabil kormányzópárt megalakítása, választási rendszer módosítása. Tehát logikai sorrendbe kell rendezni mindezt. András és Gábriel is elkészült. András, te voltál a gyorsabb, hogyha jól láttam a szemem sarkából, úgyhogy a te sorrendedet nézzük először. Államforma kialakítása, államfői tisztség betöltése, stabil kormányzópárt megalakítása, választási rendszer módosítása. Igen, 2 pont. A te sorrended ezzel megegyező? Sajnos nem. Gábriel sorrendje, stabil kormányzópárt megalakítása, államforma kialakítása, államfői tisztség betöltése, választási rendszer módosítása. Sajnos ezért a megoldásért nem tudunk neked pontot adni. András azonban megkapta a 2 pontját, a jelenlegi állásunk 12-9. Én abszolút azt gondolom, hogy államfőt nehéz választani, ha nem tudjuk az államformát, mert akkor nem tudjuk, hogy királyt, vagy elnököt, vagy kormányzót válasszunk, tehát ez fix, hogy először államforma, utána államfő, és való igaz, ehhez nyilván kellett a történelmi tudásunk is, hogy Bethlen az ő reformjaihoz elengedhetetlenek tartotta a stabil kormányzópártot nyilvánvalóan, és aztán arról is gondoskodni kell, hogy ez a stabil kormányzópárt lehetőleg ne bukjon meg a választásokon, úgyhogy a választási szabályokhoz is hozzányúlt, ezzel betetőzve a politikai részét a konszolidációnak, később még egy felsőház került a rendszerbe. Nincs még veszve egyáltalán semmi, mert még a sorolóból is van egy kérdésünk, szerintem tetszeni fog nektek. Egy képet mutatunk, magyar királyokkal kapcsolatos. Állítsátok uralkodásuk időtartama szerint csökkenő sorrendbe a képeken megjelenő királyainkat. Csökkenő sorrendbe. Tehát ki uralkodott a leghosszabb ideig? Belekezdjétek a sor. Ugye jó lenne először felismerni, hogy ezek a képek, mely királyainkról készültek. András, akkor a te sorrendedet nézzük először. Ugye A, B, C vagy D képeket kellett elhelyeznünk, illetve királyokat. Szerinted B, A, C és D a helyes sorrend? Igen, nagyon ügyes vagy, gratulálok. Lássuk Gábriel sorrendjét. B, C, D, A. Ezt a hangot nem szeretjük.
Hát gondolom, hogy Gödöllőnél mindenki felfedezte családja körében valószínűleg pihenő Ferenc Józsefet, ugye? Ő az, aki 1848-tól 1916-ig, tehát 68 évig messze a leghosszabban uralkodó király volt Magyarországon, látszik Gödöllő is a háttérben, meg Sziszi. Aztán ugye Zsigmond király fél évszázada, aki címerekben járatos a luxemburgi címert felfedezheti. Az A. A. Igen. A kék-fehér csíkos címer. Utána következik talán a legnehezebb feladvány, az osztrák császári korona díszeleg Ferenc császár fején, aki ugye 1792-től 1835-ig... Tehát a C-képet kell néznünk. Így van, több mint 40 évig, és hát azt gondolom, hogy a legismertebb ábrázolás a palástról, Szent István ábrázolása, aki ha a fejedelemségét is hozzáveszünk, akkor is picivel rövidebb ideig uralkodott, de királyként 1000-től 1038-ig, tehát így alakul ki a BACD sorrend. Ugye nem vagy még elszontyolódva, mert még egyetlen nem, is ráokod. Még bízom a kedvező fordulatban, de ez a rész nem ment annyira jól. A következő percekben, a következő játék során is nagyon kell figyelni, egy izgalmas játék következik, de a regionális válogató műsorokból az ifjú tudósok vagy tudós jelöltek már ismerik ezt a játékot, ez a SWOT analízis lesz. Mielőtt tovább megyünk, megkérem Nánai tanár urat, hogy azok kedvéért, akik esetleg nem tudják, nem ismerik ezt a kifejezést, magyarázz el, mit is jelent a SWOT analízis. Ez ugye egy vállalati döntéshozatalban használatos módszer, amelyik képes arra, hogy a belső és a külső tényezőket összevesse. Egy négy osztatú táblázatot kell elképzelnünk. Egyik oszlop a belső, másik a külső tényezőket mutatja, és ugye erősségek és gyengeségek, és akkor ilyen módon lehet a kockázatokat, előnyöket, erősségeket, gyengeségeket értékelni, mérlegelni. Majd a végén tanácsadóként javaslatot kell tenni az uralkodónak, hogy hogyan döntsön. Mondok két évszámot, és mivel Andrásnak van több pontja, ő dönt először, melyik évszámhoz kapcsolódóan szeretne majd feladatot kapni a zsűritől. Jó, a két évszámunk 1914 és 1941. Én 1914-et választom. 1914, Gabriel, akkor tiéd lesz 1941, te is dönthetsz azonban. Kezdeni szeretnéd, vagy a kezdés jogát átengeded Andrásnak? Ja, átengedem a kezdés jogát. Jó. Ismét Nánai tanár úrhoz kell fordulnom. Arra szeretném kérni, hogy mondja el a fiúknak, hogy ezzel a két évszámmal mi a teendőjük. Andrásnak 1914 forró júliusi nyarán meghívója van a bécsi Hofburgba, ahol éppen a kibővített közös minisztertanács ülésezik. Mi a vita tárgya? Elkészült egy ultimátum tervezet Szerbiának, hiszen a merénylet Szarajevóban már hetekkel ezelőtt megtörtént, Ferenc Ferdinándot meggyilkolták, adjunk tanácsot a kibővített közös minisztertanácsnak, tulajdonképpen magának Ferenc Józsefnek, aki a végső döntés felelősségét viseli. Küldje el a provokatív, nehezen elfogadható, vagy tulajdonképpen elfogadhatatlan ultimátumot Szerbiának, vagy inkább tartózkodjon ettől, és keressen más megoldást. Ennek kellene tehát belső gyengeségeket, erősségeket, külső kockázatokat és lehetőségeket feltárni. Ezzel a témával kell majd dolgoznod, de kérlek először hallgassuk meg Gabriel feladványát is, amit szintén Nánai tanár úrtól várunk. 1941 tavaszát írjuk. Már megtörtént a délvidék visszacsatolása Magyarországhoz. Bárdossy László ül a miniszterelnöki bársonyszékben, nehéz pillanatai vannak Bárdossynak is, hiszen egyértelmű hírek érkeznek katonai vonalon, hogy elkerülhetetlen a német-szovjet háború. A magyar királyi miniszterelnöknek döntenie kell, tehát csatlakozzon-e a szovjet háborúhoz Bárdossy, vagy sem. Találtok a pulton jegyzetfüzetet, és találtok tollat is. Jó munkát, jó felkészülést kívánok nektek. Köszönjük. Most indítjuk Köszönjük. Az órát. Próbálom nem zavarni a versenyzőket, ezért csendben mondom el, hogy a győztesek nyereménye mi lesz itt az ifjú tudósokban. Egy gyönyörű üvegplasztikát vihetnek majd haza, emellett 100 felvételi pontot is beválthatnak a továbbtanuláshoz. 50 felvételi pont illeti a verseny második helyezettjét, és 25-25 plusz pont jár a két bronzérmesnek. Ezen kívül értékes utazási lehetőségek 200, 150 és 100 000 forint értékben.
egy elektronikai áruház utalványai 60-40 valamint 30 ezer forint értékben. Történelemmel kapcsolatos csodálatos könyvek, valamint az oktatási hivatal ajándékai várják a legjobbakat. Öt, négy, három, kettő, egy, letelt az idő. Hogy érzitek, hogy sikerült összeszedni a gondolatokat? Nem mondom, hogy nem fogadtam volna el még két percet. Még két perc jó jött volna? Gábriel? Úgy érzem, jól sikerült. Na, szuper, nem sokára meghallgatjuk, viszont Gábriel, arra kérlek téged, mivel a kettőtök témája igen közel áll egymáshoz, hogy nehogy az a gyanú felmerüljön, hogy egymás gondolataiból, ötleteiből csippentetek. Amíg meghallgatjuk Andrást, addig kapsz egy nagyon csinos fejhallgatót. Nem tudom, hogy a zenei ízlésedet sikerül-e eltalálnunk, de valamit majd hallani fogsz benne. De hogy nem Andrást, az biztos. András, nem hallod? Nem, engem se. Szuper. Akkor András következik. Ugye 1914, és a feladatod az, hogy tanácsot adj Ferenc Józsefnek, elküldje az elfogadhatatlan ultimátumot Szerbiának, vagy sem. Parancsolj, hallgatunk, tiéd a pálya. Hát mindenképpen háborúra áll a helyzet. Nem csak azért, mert vállalhatatlan tett, amit Szerbia véghez vitt. Ugye a nyomozás kiderítette, hogy egészen a szerb vezetői körökbe vezetnek Ferenc Ferdinánd gyilkosságának a szálai. És hát ez megerősítette abban a monarchia fő döntéshozóit, hogy ők már pedig háborút akarnak Szerbiával, ki túl sokáig provokálta őket, és hát most már nincsen visszaút innen, és újra békét kötni csak a monarchia tekintélyét csökkenteni. És hát emellett szól az is, hogy Szerbiánál nagyobbak, erősebbek, úgyhogy talán könnyebben le tudnák őket győzni. Viszont nagy gyengesége ekkoriban a katonaságnak, hogy nyáron elengedték a fontosabb nagyvárosok a laktanyáinak a embereit mezőgazdasági munkálatokat végezni. Szóval hát nincsenek egészen felkészülve, hogy most egy gyors támadást hajtsanak végre. Illetve hát ott van a monarchia mindig a háttérben jelenlevő problémája, a sok nemzetiség, aki hát nem feltétlenül teljes szívvel állnak ki egy idegen háború mellett, hát különösen a délszlávok, akik talán még jobban is szimpatizálnak a szerb királysággal. És hát ott van még egy belső ellenzék, Tisza István, aki nagyon nem akarja ezt a háborút, azért is, mert hát Ferenc Ferdinándtól nem voltak a legjobb barátok, és Tisza felvetette egy komoly kockázatot, hogy Erdély nehezebben tudnák védeni az esetlegesen benyomuló román seregektől, akik kihasználnák az alkalmat egy jó kis területfoglalásra. Viszont éppen a román miniszterelnök John Bretianu mondta azt, hogy mindenki szimpatizálna a monarchiával, hogyha most egyszerűen hadüzenet nélkül megtámadná Szerbiát, hiszen mégiscsak meggyilkolták a trónörököst, magára vonhatná minél több külföldi döntéshozó szimpátiáját, és még külső erősségnek számítom azt is, hogy Szerbia akár visszakozhat is, hogyha nagyon fenyegetően lépnek fel ellene, akár egy egészen vállalható kompromisszumot lehet kihozni, amikor felgöngyölítik a gyilkosság részleteit, minél több osztrák ellenest és magyar ellenest kiválogatnak a szerb felső körökből, és talán egy békésebb kapcsolatot sikerül elérni. Külső gyengeség viszont, hogy Szerbiának komoly támogatói vannak, elsősorban az orosz társaság személyében, de a franciák is jelentős tőkét fektettek be Szerbiába, és akár még ez a háború kiterjedhet arra is, hogy a franciák is az oroszok oldalán lépnek be a britek, és velük együtt akár még az amerikaiak is. Ez pedig hát nagy túlerőt jelentene nekik, szemben a monarchiával, akinek biztos szövetségese csak a német császárság. Mindezek fényében én azt javaslom, hogy egy kicsit még ezt át kell gondolni. Villámháború lehetősége nem működne, úgyhogy most kéne komoly diplomáciai tárgyalásokat folytatni. Mi kell ahhoz, hogy az oroszok, franciák, de leginkább a britek engedjenek nekik, hogy teljesen biztosan maguk mögött tudhatják a német támogatást, hogy maguk a németek mit gondolnak erről, hát még az olaszokat és a románokat is körbe kell kérdezni, hogy ők vajon megtámadnák-e a monarchiát.
És hát ez alapján ki lehet alakítani egy körképet, ami aztán meghozhatja a választ, hogy monarchiának mit is kell tennie Szerbiával, mert valamit kell tennie, de nem biztos, hogy egy meggondolatlan támadás lenne a legjobb válasz. Akkor tehát a tanácsod mi lenne? Küldjön ultimátumot Szerbiának, vagy sem az uralkodó? Én azt mondanám, hogy még várjanak vele. Egy kicsit még diplomáciailag kell tapogatózni. Köszönjük szépen. Professzor úr, mit szólt az előadáshoz? Voltak benne legalábbis megítélésem szerint némileg tárgyi tévedések, és vagy egy fogalomnak a használat, ami későbbi korszakról fogalmazódott meg. És azt hiszem, egy picit talán a felépítését ennek a dolognak a bemutatása, hogy mi szól egyik és mi szól másik érv mellett, az igen és a nem mellette, szerintem célszerű lett volna talán egy kicsit alaposabban kifejteni, de hát alapvetően ez a korszak Nánai tanár úrnak a korszak, és ahogy ismerem őt, nyilván maga is hozzáfűzne néhány gondolatot. Nagyon sok érdekes és jó gondolat hangzott el, tehát például az aratásnak meg a mezőgazdasági munkáknak a szezonja különösen is érdekes és egy ritkán említett szempont. Én egy picit a német állásfoglalásnak a hangsúlyozását hiányoltam, hiszen azt gondolom, ez azért tudható, hogy tulajdonképpen miután Berlinből zöld utat kapott a Szerbiával való leszámolás, onnantól kezdve gyorsultak fel az események. Tehát ha erre kiegyeztük, van egy dolog, hogy igen, akár még Amerika is beléphet, de hogyha egy pár hetes villámháborúra készülünk, akkor nem valószínű, hogy idáig fajulnak az események. Valamint annak a felvetését, hogy mi az alternatíva, tehát mi történik, ha nem számolunk le Szerbiával. Ha nem számolunk most le a szerbekkel, az onnantól kezdve felhívás keringőre az összes többi nemzetiségnek. Nyugodtan meg lehet ölni a trónörököst is, akár nem történik semmi. Elhangzott a sok nemzetiségű jellegű a birodalomnak, elhangoztak a felsorakozó, ugye antant hatalmak, akikre, mint ellenfélre, ellenségre lehetett számítani. Tehát nagyon sok jó elem volt benne, ezeket talán egy kicsit hiányoltam. Köszönjük szépen. Pontokat most még nem ad neked a zsűri, ezen még egy picit gondolkodik. Ugye 1-től 5-ig kapsz majd pontot mindegyik zsűritagunktól, de előtte meghallgatjuk, hogy Gabriel mi mindent tud mondani nekünk 1941-el kapcsolatban. Kérlek, vedd le a fülest, ugye a te évszámod 1941 volt, a kérdésed pedig, adj tanácsot Bárdosi Lászlónak, csatlakozzon-e a német támadáshoz Magyarország, vagy sem? Parancsolj, tiéd a pálya. Üdvözlöm a kedves közönséget és a kedves zsűrit. Mindenképpen a belső tényezők erősségehez írtam azt, hogy a honvédség még nem vett részt háborús hadicselekményekben nagyrészt, illetve az, hogy van egy igen jól felszerelt része a honvédségnek, a gyors hadtest. Gyengességhez írtam pedig azt, hogy még a honvédség még nem elég fejlett, ezeket majd később ki fogom fejteni. Külső tényezőkhöz írtam pedig, mint lehetőséget azt, hogy a szovjet hadsereg gyenge, illetve a német katonai sikereket. Kockázathoz pedig a Szovjetunió hatalmas kiterjedését írtam, illetve a semlegesség politikájának feladását, és egy esetleges szövetséget Nagy-Britannia és Szovjetunió között. A honvédség még nem elég fejlett, a győri hadseregfejlesztési program még gyerekcipőben jár, úgymond. A gyors hadtest pedig igen csekély és számú, ez döntő erőt nem tud képviselni egyszerűen. Illetve a szovjet hadsereg azért gyenge, mert a 30-as években Sztálin nagy tisztogatási hullámot indított, és ez a hadseregre is kiterjedt. Sok tiszt, szépen fogalmazott, gyanús körülmények között elhunyt, maradjunk ennyiben. Fejetlenség uralkodik a szovjet hadseregben. Illetve még lehetőség az is, hogy a német hadigépezet remekül vizsgázott eddig, hát nézzük Lengyelország példáját, vagy Franciaország ellen is a villámháború milyen jelentős eredményeket hozott. Elmondhatjuk, hogy Németország a hatalma csúcsán van. A kockázathoz pedig azt írtam, hogy a Szovjetunió ugye hatalmas kiterjedése miatt a villámháború igen nehezen kivitelezhető, egyszerűen akkora ország, hogy gyakorlatilag lehetetlen gyorsan az egészet elfoglalni. Ahogy a semlegesség politikáját feladjuk, akkor egy esetleges nagyhatalom, Nagy-Britannia esetleg hadat üzenhet nekünk, de mi még fontosabb, hogy ez inkább egy szovjet-brit együttműködés eredményezhet, ugyanis egy közös ellenfél mindig összehozza akár az ideológiailag nem olyan, nem egyező államokat is. Tehát mi a konklúzióm? A konklúzióm az, hogy Magyarország ne támadja meg a Szovjetuniót. Ahogy említettem, a német siker csak villámháború esetén lehet biztos, ugyanis egyszerűen a Szovjetunió hatalmas kiterjedése miatt mindig vissza tud vonulni, illetve ez hatalmas nyersanyagforrásra is bír a Szovjetunió, míg Németország főként kőolaj tekintetében, ami a Szovjetunióban bőségesen elérhető, például a Kaukázusban.
szenved hiányt, és ez elengedhetetlen a modern hadviseléshez, a repülőkhöz, a tankokhoz, illetve a különböző csapatszállító járművekhez. És egy ilyen elhúzódó háborúba pedig nem érdemes csatlakozni, ez nagyon nagy nehézséget okoz a hátországnak, ez a hátország erőforrásait teszi próbára, a lakosság körében elégedetlenséget szülhet, illetve a gazdaság is teljesen átáll a hadsereg ellátására. És a gyors hadtest is, ahogy mondtam, igen, csekély számú, és főleg azt leharcolni, az nem szerencsés. Egy ilyen nagyméretű konfliktusban érdemes minél tovább tartogatni az erőnket, hogy esetleg, hogyha úgy hozza a helyzet, hogy azt látjuk, hogy az esetleges háború már a végéhez közeledik, mindkét fél kifulladt, akkor esetleg nagyobb siker reményében csatlakozzunk a háborúban, megvédve a 20-as, 30-as évek gazdasági és politikai sikerét, például revíziót is. Ha nagyon belejöttél, figyeltem, hogy a testtartásod is, a testbeszédet is ugye a közepétől egészen megváltozott, és úgy éreztem, hogy uraltad ezt a feladatot. András, hogy tetszett, amit hallottál? Mondtad, hogy kíváncsi vagy Gabrielre. Szerintem ez tökéletes előadás volt. Nagyon sok szempontot felhozott, és hát jól is gesztikulált közben. 5 pontot adnék neki. De aranyos vagy. Előtte azért hallgassuk meg, hogy a zsűri hogy vélekedik mindarról, amit hallottunk. Úgy látom, András igyekszik befolyásolni a zsűri tagjait. Én a magamban úgy fogalmaztam meg, vagy úgy éreztem, amikor hallottam ezt az előadást, mintha Bárdossy László 1941. júniusának elején, közepén mondaná el, hogy milyenek az ő elképzelései egy esetleges szovjet-német háború esetén, hiszen Bárdossy a telekiféle politikát szeretné továbbvinni, és gyakorlatilag mérlegel, és érzékeli azt, hogy Magyarországnak szerencsésebb lenne talán egy esetleges szovjet-német háborúval kimaradni. De ott vannak olyan veszélyek a kimaradás esetére, hiszen itt elhangzott, hogy nagy kiterjedésű a Szovjetunió, való igaz, és ugye ez a történelem igazolta, hogy Oroszországban és a Szovjetunióban nem túl egyszerű háborút nyerni, vagy azzal vele szembe a saját területén. És akkor fölmerül ez a kérdés, hogy igen, de akkor a katonai elemzők nagy része, és nem csak a magyarokról van szó, úgy vélekedett, hogy egy gyors lefolyású német-szovjet háború lesz, amelyben a németek számolnak a románokkal, nem számolnak, önként jelentkeznek a szlovákok, és számolnak a finnekkel. Vajon egy gyors háború esetén fordul meg Bárdossy fejében a gondolat, legalábbis feltételezem, német siker esetén olyan Antonescu és Tiso tudomásul veszi azt, hogy elcsatolták a Felvidéket, Észak-Erdélyt, a keleti országrészeket, tehát valamit mégis kellene adott esetben tenni, és ameddig lehet húzni, halasztani ezt a kérdést. És ugye Bárdossy azt gondolja, legalábbis szerintem, hogy amikor 41. június 23-án Magyarország megszakítja a diplomáciai kapcsolatokat a Szovjetunióval, hogy ezzel tette egy gesztust. Bárdossy László miniszterelnökként én így fogalmazik, végrehajtó, nem döntéshozó ilyen kérdésekben, és a döntést 1941. június 26-án sem ő hozza meg, hanem az államfő, ő mindezt közvetíti aztán később. Egyébként úgy vélem, hogy az előtt, a dilemma előtt állt, és ezt jelentette meg számomra Gábriel, ami Bárdossy Lászlóban akkor megfogalmazódhatott, hogy egy ilyen helyzetben van-e jó megoldás. Meddig lehet elmenni, meddig nem, mi a magyar érdek? Hát ez úgy tűnik, hogy jól átadatott egy fiatal kollega részéről, legalábbis számomra az egykori dilemmája a miniszterelnök külügyminiszternek. Tényleg nagyon jól érzékeltetődött ez a dilemma, hogy ezzel a bécsi döntéssel tényleg érvényesült az oszd meg és uralkodj akarata, hiszen főleg a második bécsi döntés tekintetében ez egyik félnek sem volt jó. Tehát ezen lehetett látni, hogy ez egy átmeneti döntés, tehát ez egy, amire folytatása következik. Csak aztán az itt a nagy kérdés, hogy ki hozza meg a folytatás döntését. Mivel Andrást hallottuk először, ezért az ő pontszámait szeretnénk a zsűritől. Ugye 1-től 5-ig tud pontozni mindhárom zsűritagunk, professzor úr. Én 3 pontot ajánlok Andrásnak. 3 pont. Én is pont 3-ra gondoltam. 3 pont a tanár úrtól is. Én ide felírtam magamnak egy 3/4-et. Jó, akkor legyen 4. Akkor 4 most, pont. Most én leszek a jó akkor rendben. Akkor az összesen, 4. Ha jól számolok, 10 pont. Köszönöm. És akkor Gabriel pontjaira is kíváncsiak lennénk, professzor úr. Kezdjem megint én. Igen. Én a magam részéről 4 pontot ajánlanék Gabrielnek. Én azt gondolom egyébként, hogy a 4 ponttal azt a dilemmát pontozom, amivel Bárdossy László is szembesült ebben a pillanatban. Elnézést kérek Gabrieltől, ő sem tudta 5-ösre megoldani. Történelmi sorsvállalás. Úgyhogy én azt hiszem, egy erős 4-essel tudom támogatni őt. Köszönöm szépen. Az előadás zseniális volt, nemzetközi kontextus, minden egyéb nagyon jó volt. 4 pont az majdnem 5.
De meg kell tagadnom szigorú önmagamat, mert ez egy sokkal összeszedettebb előadás volt, jobban benne volt az elemző egyéniség, tehát ha az előzőre 4-et adtam, amúgy is akkor kénytelen vagyok erre 5-öt adni. De jó szívvel teszi. De legalább jó szívvel teszi. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, gyors fejszámolást végzünk. 24-22 tehát az állás. Egyetlen egy játék választ el minket attól, hogy megtudjuk a mai elődöntőnkből ki jut tovább a középdöntőbe. És ez a játékunk nem más, mint a gyorsuló. Egyetlen utolsó játékunk van hátra, néhány kérdést tartalmaz ez a játék is, a gyorsuló. Itt nagyon fontos lesz, ahogy a játék elnevezése is mutatja, a gyorsaság. Én olvasom majd a kérdéseket a feladványok megismerése után, és nem muszáj, hogy végigvárjátok, rajtatok áll. Ha már biztosnak vélitek a válaszotokat, akkor nyugodtan nyomjátok meg a gombot, nem fogok megsértődni, hogyha belém folytjátok a szót. Itt tényleg nagyon gyorsnak kell lenni, nagyon sok múlik ezen a feladaton, hiszen tényleg fej-fej mellett álltok egy kérdésnyi pont, ami elválaszt titeket egymástól. A kérdésünk az lesz, hogy ki mondta, egy rövid idézet kapcsolódik most mindehhez. Ha még egy csatában győzünk a rómaiak, végképp elveszünk. András. Pürosz. Pürosz, valóban. Pürosz győzelem. Így van, ami mit jelent? Hát, hogy olyan, megnyerjük a csatát, de az egész háborút meg elvesztjük. Hogy Pürosz tartalékai már kifogytak. Gyakorlatilag olyan áron nyerjük meg azt a csatát, hogy már-már veszteségnek könyvelhető el. Újra egy rövid idézetet hallottok, hogy ki mondta? Az önuralkodói a trónra születtek, megengedhetik maguknak, hogy 20-szor megverjék őket, mégis mindig visszatérhetnek. Én, aki a szerencse fia vagyok, ezt nem tehetem. Gabriel válasz a Napóleon, természetesen így van. Egy újabb hangüzenet érkezik a múltból, nagyon figyeljetek, ki mondta ez a kérdés ezúttal is. Nincsenek többé Pireneusok. András. 14. Lajos, francia király. Helyes a válasz. Egyesíteni akarta Franciaországot és Spanyolországot a spanyol örökösödési háborúban. Jöhet a következő? A történelem során először és egyben utoljára hangzott el ez a néhány mondat magyarul, mikor és hol? Magyarország rendjeit itt látni örvendek. Atyai szándékomat a királyi előadások előterjesztések mutatják. Fogadják bizalommal. Úgy tűnik ez egy kicsit nehezebb, mert hogy nem nyomtátok meg a gombot. Az is nagyon fontos, ami a kérdésben szerepelt, hogy először és hangzott el magyarul. András, megnyomtad, vagy csak véletlen volt? Megnyomtam. Ugye, tehát szükségünk van egy évszámra és egy városra, ahol ez elhangzott. Csak akkor tudjuk elfogadni, ha mindkettő 1861-et mondanék. Pozsony. A Pozsony az jó. Mondjuk igen. 1861-ben már nem Pozsonyban ülésezett az országgyűlés, igen, hanem Budán és Pesten. Az időpont nem stimmel Pozsony. Nem. Lehet, hogy átadjuk az időpontnyi kérdést Gabrielnek, és talán meg tudjuk osztani a pontot. Igen. Hallgassuk meg Gabrielt. Gabriel, szerinted mikor egy évszámra? 1844 ugyanis. 40? 4. Sajnos nem jó. Az ugye a logikája, hogy ezzel megnyitottak egy országgyűlést. Ha 1844-es országgyűlés fogadta el, 43-44-es, akkor azt még latinul nyitották meg. És itt rendekről van szó, tehát egy rendi gyűlés. Aztán későbbiekben már népképviselet lesz, és képviselők ülnek ott, nem pedig rendek. Ezért csak és kizárólag 1847 ősze a jó, amikor hát ez a marha hosszú trónbeszéd hangzott el a valóban trónbeszédeket mondani nem nagyon képes 5. Ferdinándtól, és hát aztán Kossuth azt mondja, hogy arany szavak voltak, amik megnyitották, mert hogy magyarul történt ez. A Pozsonyért egy pontot mindenképp jóváírunk neked, András. Egyetlen kérdés választ el minket a játék a mai összecsapás végétől. A kérdésem, mely haditerv okán hangzott el a következő állítás? Mire a falevelek lehullanak, győztes katonáim otthon lesznek. Ez a Schlieffen-terv. Igen, tehát a Schlieffen-terv volt a helyes megoldás. Az első világháború, és hát a kirobbanásakor 14-ben.
És azt kell mondjam, hogy a végeredményünk kialakult. Gabriel, nagyon ügyes voltál, és itt a finishben magadhoz ragadtad az utolsó válaszjogát, de először én szeretnék gratulálni neked, András, aki 29-26-os állás mellett elmondhatod magadról, hogy a középdöntőben is meglátogatsz majd minket itt az ifjú tudósok versenyében. Köszönjük szépen, szívből gratulálok neked, és neked is, Gabriel, mert fantasztikus volt ez a mai párviadal, és természetesen te sem távozol tőlünk üres kézzel. Köszönöm szépen. És akkor most hallgassuk a zsűrinket, hogy hogyan értékelik a mai játékot, a mai versenyt. Nevezhetjük-e tényleg játéknak vagy versenynek? Mi a helyesebb? Én azt gondolom, hogy alapvetően egy verseny, hiszen itt ugye szeptember óta zajlanak a fordulók, és hát különösen nehéz dolga volt a versenyzőknek, hiszen egyszerre egy tévés kvíz játék és egy tanulmányi versenynek a döntő sorozatában vesznek részt. A magam részéről gratulálok mindenkinek. Én azt gondolom, hogy azok a fiatalok, akik egy ilyen hosszú versenysorozat után bekerülnek a legjobb 8 közé, hiszen ugye 8 versenyzőről van szó, önnek ugye elődöntő, középdöntő, döntő, az egy óriási teljesítmény, legalábbis az én megítélésem szerint, és az a 3 pontnyi különbség azt jelenti, hogy nagyon kiegyensúlyozott volt a mostani verseny, és gondolom hasonló lesz a következő is. Nem is mondanám azt, hogy volt egy jobb és egy rosszabb, hanem volt egy jobb és volt egy még jobb. Biztatás kell, hogy legyen mindkét reménybeli kolléga számára, hogy akkor irány a történelem szak. Kedves nézőink, jó és még jobb történész tudósokból, tudós palántákból még bőven van a tarsolyunkban, hogyha kíváncsiak rájuk is, akkor tartsanak velünk a következő műsorokban. Ez volt az Ifjú Tudósok, az Oktatási Hivatal tudományos vetélkedője. Ha addig sem bírják nélkülünk, akkor közösségi oldalainkat felkereshetik, itt többet is megtudhatnak a műsorról, a versenyzőkről és a zsűritagokról is. Köszönjük szépen a figyelmet, viszontlátásra!